Egy hónappal ezelőtt Magyarósi Csaba vlogger elhatározta, hogy a farkasok nyomába ered, társult hozzá Barta Attila is, a Büki Nemzeti Park munkatársa, valamint Patkó László, a WWF Magyarország nagyon ragadozó programjának vezetője is. A nyomozásról készült egy kis film, amit eddig 135 ezeren tekintettek meg. Néhány részlet segítségével pillantsunk be az akcióba és a rejtett kamerás felvételekbe. Mai adásban itt fogunk szétnézni a Büki Nemzeti Parkban, de nem csak azért jöttünk ide, hogy megnézzük ezt a csodálatos tájat a Nemzeti Park egyik dolgozójával és a WWF egyik munkatársával, hanem konkrétan azért, hogy farkasokat keressünk. Igen, ugyanis az a helyzet, hogy Magyarországon újra megjelentek a farkasok, és itt ezen a területen is élnek, és megpróbáljuk egy kicsit átvizsgálni ezt a kérdést, hogy mit is jelent az, hogy visszatértek ezek a csodálatos állatok Magyarországra, milyen kockázatot jelentenek ezek az állatok, ha jelentenek egyáltalán, és hogy hogyan tudunk egymással békésen együtt élni, és hát ezzel kapcsolatban egy csomó nálam sokkal-sokkal avatottabb és okosabb emberrel fogunk beszélgetni, akikkel szépen körbe tudjuk majd járni ezt a kérdést. Mennyi farkas van a területen? Most fogjuk megszámlálni. Ez a helyzet ideális, leesett a hó, és gyönyörűen lehet a nyomokat olvasni. Úgyhogy most azt tervezzük, hogy januárban csinálunk a január elején egy ilyen összehangoló megbeszélést, ahol elmondjuk a monitorozás, nyomolvasás, illetve a genetikai vizsgálatoknak a fő szempontrendszerét, és kialakítjuk azokat a csoportokat, amelyek végigjárják majd a területet, amikor eljön ennek a farkas számlálásnak az ideje. És a legutóbbi farkas népszámlálás adatait figyelembe véve, meg a legutóbbiakat, mire lehet számítani? Tehát, hogy mi az a szám, ami reálisnak tűnik most? Én azt gondolom, hogy egy olyan 30 egyed mindenféleképpen reálisnak tűnik. Azt elmondhatom, hogy a Bükkben is, Mátrában is, Tarnavidéken, Nógrádban is van egy-egy farkas család. Na most, hogy egy-egy farkas családnak mennyi a tagja, azt lehet, hogy pontosan most ez a behavazott táj fogja megmutatni. It's like the world turned its back on. Itt vagyunk Nagymezőn, és ezt azért hívják Nagymezőnek, mert ez konkrétan egy mező, szóval régebben itt is erdő volt mindenfelé. Aztán Mária Terézia idején megindult az erdőgazdálkodás Magyarországon, ami praktikusan azt jelenti, hogy itt például a bükköst azt kiirtották, aztán az erdő az azóta sem tudott ide visszatérni. Ellenben, ami mellett eljöttünk, az a farkas oldal, és hát azért hívják így, mert hogy ott találták meg az első farkast 2010-ben Magyarországon, vagyis ott látták meg, és bár nyomok voltak korábban is, amik arra utaltak, hogy a farkasok elkezdtek visszaszokni Magyarországra, de igazából senki sem hitte el, hogy az valójában farkas nyom, azonban 2010-ben ott bandukolt az állat, és ez tulajdonképpen a Sánta egyed, ez tulajdonképpen mint egy bizonyította is, hogy visszatértek ezek az állatok Magyarországra. 2010-ben kezdődött, és most már hát olyan 30 egyedet legalábbis sejtenek. És megyünk tovább nem sokára, megnézünk egy helyet, ahol hát elvileg kamerával figyelik a farkasokat, vagyis gyakorlatilag is, az nem biztos, hogy a mostani felvétel lesz farkas, de ha a mostani felvétel nem is lesz ilyesmi, azért több felvételem már volt. Csak megálltunk itt menet közben, mert hát annak ellenére, hogy itt erdőnek kéne lennie, és már nincsen erdő, azért ez így gyönyörű szép. Most láttam egy nyomot, és ha jelenék Winnetou, megmondanám, hogy ez micsoda. De szerencsére van itt Winnetou.
Ez itt minek lehet a nyoma? Úgy néz ki, mintha őz vagy, valami hasonló jószág lett volna. Hát igen, hogyha megnézzük, akkor ugye jól lehet látni, hogy... Igen, meg hogy patája van neki. Úgyhogy ez őznek lesz a nyoma, egy őzike itt szépen elsétált. Szóval ez a kamera, ez konkrétan azért van, hogy a farkasokat lehessen megfigyelni, vagy igazából bármilyen állat érdekes lehet? Bennünket kizárólag a nagy ragadozók érdekelnek, úgyhogy ezek a kamerák abból a célból lettek beszerezve, hogy a bükkfennsíkon, ugye most ott tartózkodunk, tehát a bükkfennsíkon mozgó nagy ragadozókat rögzítsük. Amik ugye akkor a farkas, a medve, meg a hiúz, ez a három. Na most nem baj, hogyha a vadmacska is bejön, amivel nem olyan nagy ragadozó, de mégiscsak ragadozó, mert őket is azért szeretjük. És akkor most megnézzük, hogy van-e valami a kártyán, vagy ilyenkor csak a kártya begyűjtése történik, aztán majd odabent kiderül. Itt a laptop, úgyhogy majd fölpakolom a létrát, fölmászok, kiveszem a kártyát, betesszük a laptopba, aztán megnézzük, hogy mit sikerült rögzítenie. Izgi! WWF meg úgy jelenik meg a történetben, hogy van négy programunk, az édesvízi erdő védelmi, illetve a klímaváltozással kapcsolatos programunk, és a nagy ragadozós programunk is. A biodiverzitás védelemmel kapcsolatos programban elsősorban a nagy ragadozókra fókuszálunk, az előbb említett farkasra, medvére, meg a hiúzra, de ugye mi nem azt csináljuk, amit itt az Attiláék, meg a Nemzeti Parkigazgatóság, hogy monitoroznak és terepen dolgoznak, hanem az ezekkel a fajokkal kapcsolatos konfliktusokat próbáljuk valahogy csökkenteni. Ez pedig úgy lehet a legjobban, hogyha olyan találkozókat szervezünk, ahol mindenféle érdekelt csoport tagjai megmutatkozhatnak. Magyarországon a WWF-en kívül egy erős civil kezdeményezés, ami a nagyragadozókkal foglalkozik, az a Kuvaszőr program, aki kifejezetten ugye ilyen prevenciós gyakorlatokat mutat be, tehát nagy testű őrkutyákat, kuvaszokat ad oda térítésmentesen a gazdálkodóknak, hogy védjék a nyájat a ragadozóktól, illetve a nemzeti parkigazgatóságok villanypásztorokat tudnak biztosítani a gazdáknak, de ugye ezek csak eszközök, amik vagy általában működnek, de ezek költségesek, meg fönt kell őket tartani, meg néhol működnek, máshol meg nem működnek, és ezekben nagyon sok tapasztalatra van még szükségünk itthon, és az állattartóknak a véleményére, meg tapasztalatára is szükség van, úgyhogy őket is mindig elhívjuk ilyen bevonódásos, participatív módon a találkozóinkra, hogy mikor lehet azért osszák meg ők is a véleményüket. Mert akkor itt, ha jól értem, alapvetően arról van szó, hogy ti mondjuk, meg a Nemzeti Park is örül annak, hogy egy ilyen nagy ragadozó újra megjelent Magyarországon, de átalakult a társadalom valamelyest, és hogy alkalmazkodnia kell minden szereplőnek ahhoz, hogy legyen valamiféle békés egymás eltérés, mert hogy nem lehet cél, gondolom, az, hogy ne legyen itt farkas, de ugyanakkor figyelembe kell venni más szereplők igényeit is, vagy tulajdonképpen ez a moderálás a feladatotok? Én azt szoktam mondani, hogy katalizálás a feladatunk, hogy katalizáljunk folyamatokat, hogy induljanak be folyamatok, hogy emberek egymással találkozzanak és megismerjék egymás véleményét, mert egyébként igen jól mondta, nyilván arról van szó, hogy az elmúlt 20-25 évben megerősödött itthon a nagy ragadozók állománya. Azelőtt meg így a 20. század derekán jelentősen megritkultak, és egy kicsit elszoktunk attól, hogy farkasok vagy medvék dézsmálhatják a haszonállatállományainkat, vagy adott esetben megnehezíthetik a vadgazdálkodási munkát, vagy hát ezt tudjuk jól, ha mondjuk Erdélybe, vagy a Felvidéken, vagy Tátrába túrázunk, akkor a medve jelenlét miatt mondjuk máshogy kell viselkednünk, tehát mondjuk hangot kell kiadnunk, vagy többet magunkkal kell túrázni, hogy messziről észleljen minket a vadvilág, és kitérjen az utunkból. És ezek olyan dolgok, amikre mi egyrészt találkozókat csinálunk, másrészt kiadványokat, ahol a villanypásztor ilyen 5-6 soros, 90-120 centi magas, és kezelik is, karban tartják a villanypásztort, és van 2-3 nagy testű őrkutya, ott károkozás Magyarországon még nem történt, és ez gyakorlatilag nullára redukálja a károkozást. De ez jó hír, nem? Mert hogy a kuvaszok miatt meg sok mindenki aggódik, hogy el fognak tűnni a kuvaszok, és akkor most itt van a szerepük, visszatért, tehát hogy tudják védeni az állatokat. Ez egy kettős cél tulajdonképpen, igen. És ez a kuvaszőr program, amit a WWF Magyarország is támogat, meg a Bükki, meg Akteleki Nemzeti Park Igazgatóság munkatársai is a segítségét kérik sokszor a kuvaszőr programnak, az éppen ezzel a céllal jön létre, hogy egyrészt egy őshonos magyar kutyafajtát, másrészt meg egy őshonos, fokozottan védett ragadozót egyszerre védjen meg valamilyen úton, módon. Ne! Ez kézzel fogható. Van!
találat. De mi, farkas, vagy egy lúd? Hát, nem tudom. Azt a mindenit. És nem is egy farkas, hanem kettő. Nevük gondolom még nincs, ugye? Tehát, hát, nevük még egyelőre nincs, mert az igazság, viszonylag sokan vannak ahhoz, hogy egyértelműen meg tudjuk határozni, hogy most akkor konkrétan melyik, és ugye ehhez teszem azt hozzá, hogy relatíve nem egyszerű a arc formájukat a mintázat alapján felismerni. Tehát van kettő, amelyik úgy nagyon jellegzetes, de a maradék soha nem lehet tudni, hogy éppen mennyi, az viszont egy kicsit bizonytalanabb, úgyhogy őket általában meg szoktuk ismerni, a többit pedig úgy, tehát tudjuk, hogy farkas vagy, de hogy konkrétan ők kicsodák, azt annyira nem. Ott mozognak. Igen, igen. Igen. Ez is szeptemberi? Azt mondja, hogy 10. hó 3. Aszta, ott és ott. Találat! Igen. Na keressünk egy állattömű csétára, keressünk egy élő egyedet. Légiesen mozognak, és a falkok az meg ilyen nagyon lazán lengerezik, úgyhogy tényleg ilyen tök nőies egyébként a megjelenésük. Az együtt is, hogy azért nem pont a jószágok sok szempontból. Akkor szeretitek őket. Hát, szeretitek igen. Látni őket. És ne féljünk a farkastól? Hát attól nem kell. Csak legyünk okosak? Igen. Én azt mondom, hogy egy kicsit olvasunk utána, és akkor ha kicsit tájékozottabb az ember, több az információ, kicsit lehet, hogy nagyobb a bizalom is a farkas felé. Videó alatt ezt meg lehet tenni. Köszönjük, hogy velünk voltatok. Köszi. Vigyázzatok magatokra, meg a farkasokra. Sziasztok! Hope that we could break the spell. All the lovers, we went down the wishing well. Jacsmanik Attila az imént elhozta kutyáját magával, Zsömit. Következő vendégünk Barta Attila, a Bükki Nemzeti Park igazgatóságának munkatársa. Ő farkas nem hozott magával. Amit hát még lehet, hogy jobban jártunk. Amit nem bánunk. Viszont nagyon sok mindent megtudhatunk majd tőle a farkasokról, illetve a Bükknek a nagy ragadozóiról. Szeretettel köszöntöm a stúdióban. Jó estét, köszöntjük szépen. Milyen nagy ragadozók élnek a Bükkben? Mostanában hallunk mindenféle híreket, hogy jönnek farkasok, medvék, meg nem is tudom már miféle nagy ragadozók. Hát ugye a szakma azt mondja, hogy azok az állatok élnek valahol, amikor szaporodnak is. Hát a Bükkben így a farkas és a hiúz, mint nagy ragadozó, az a kettő, amelyik él, de egyébként a medve időnként felszokott még tűnni. De a medve alapvetően az mondjuk csak ide téved, ugye nyugtassuk meg az embereket, tehát hogy az nem... Portyázik. Igen, nem portyázik a gyanútlan turisták. Hát annyi, hogy a medve azért nem téved ide, hanem ide jön, tehát ő tudja, hogy hova megy, tehát nem téved. Hát ahol ennyi van út talán. Újabb ok, hogy ne menjek el az éjszakai Bükki túrára. De tehát nem jellemző a medve. Ez nem az a hely, ami számára igazán ideális. Ugyanakkor szükséges, hogy ide is jön időnként. Azt nem kérdezem meg, hogy találkoztál-e medvével, mert akkor lehet, hogy máshogy beszélgetnénk, de hogy farkas, hiúz, találkoztál már velük? Hát farkassal már sikerült eddig négyszer találkozni. Nagyon testközelből nem, tehát a legközelebbi találkozás is egy olyan 25 méter volt körülbelül. Hát azért az is elég közel van nekem. Hát igen, igen. Igen. És te ijedtél meg, vagy a farkas? Hát a legelső találkozás alkalmával én voltam egy kicsit megijedve, ezt őszintén megmondom, mert ugye az ember hogy nő föl, ismeri a piroskős farkas mesét, olvasott mondjuk Vass Albertet, ahol szintén lehet hasonló történeteket olvasni, meg esetleg a nagy magyar egyéb bírókat nem említsem, és akkor nyilván az első találkozás az elég mély hóban történt egyébként, tehát ilyen, ahol én voltam, ott éppen mellég ért a hó, és egy töbörben voltam, a töbör az egy ilyen egy víznyelő, tulajdonképpen körbe volt véve fenyvessel, és a töbörben elég mély volt, ahol a fenyvesben kevésbé, és azt éreztem, hogy a farkasok ott vannak a fenyvesben. Na most ők nagyon szeretik egyébként a fenyveseket, főleg télen használni, mert ugye a fenyvesnek télen is fönn van a lombkoronája, tehát ott nem nagyon van hó, könnyen tudnak közlekedni, stb. Úgyhogy lényeg, hogy azt éreztem, hogy ott vannak, és hát nem volt egy olyan nagyon felemelő érzés, mert akkor még semmilyen tapasztalat nem volt itt a Bükkben farkassal való találkozása. Egyrészt, másrészt hazai szakirodalom sem túlságosan bőbeszédű volt annak idején ebben a témában. Úgyhogy lényeg, hogy nem voltam olyan nagyon nyugodt, de
ugyanakkor meg elővettem az agyamat, és azt mondtam, hogy de hát nincs okod félni, mert nem fognak úgysem megtámadni. Egyszerűen kíváncsi, mint az összes állat, így a vadállatok is. Így aztán szépen kisétáltam ebből a töbörből, bementem a fenyvesbe, és tényleg ott is voltak a friss nyomok. Tehát valóban ott voltak a farkasok. Egyszerűen megnézték, hogy ki az, aki az ő teritoriumukra bejött. Egyébként a farkasok tényleg nem jelentenek veszélyt az emberekre? Vagy mennyire kell tartanunk tőlük? Tehát a helyzet az, hogy a történelmi idők azok úgy hozták, hogy a farkasokat az ember írtotta, nem fordítva történt a dolog, és emiatt a farkasokban genetikusan van rögzülve egy embertől való tartása, hogy így fogalmazni szoktunk. Tehát gyakorlatilag a farkasnál nem igazán kell attól tartani, hogy megtámadja az embert. Az egy másik kérdés, azt fontosnak tartom viszont elmondani, hogy rabságban tartott farkasoknál tapasztalták, ez a rabságban tartott engedéllyel Magyarországon tartott farkasokra igaz, hogy a kisgyerek, amikor a farkasok bekerít, a farkasoknak a teritoriuma körül, ami kerítéssel van bekerítve, sétál a szüleivel, és nézegeti a farkasokat, és esetleg távolabb van a szüleitől, akkor a farkasok a kerítésen belül követik a gyereket. Tehát ez nem biztos, hogy azt jelenti, hogy potenciálisan prédának nézik, de azért szabadon gyereket nem biztos, hogy olyan nagyon jó az erdőbe elengedni. Na jó, akkor... Teoretikusan tegyük föl, hogy sétálunk Gyurival a bükkben, és találkozunk egy farkasra. Én biztos, hogy Gyurit magam elé engedem, és fölmászok a fára, de Gyuri... Mi hamarabb elfutok, mint te. De Gyuri mit tegyen, hogyha... Gyuri gyorsan nyíljön után, láncsol le maga elé a fáról. De egyébként, tehát egyrészt nem valószínű, hogy ilyen történne, mert tehát a farkasra nagyon jó... Mi csak úgy nem sétálgatunk. Igen, meg nem sétálgatunk a bükkbe. Tehát nagyon jók az érzékszervi, a szaglása, a hallása, de semmi a szó szerint kilométerekről megérzi az embernek a jelenlétét, vagy meghallja. De ha mégis esetleg ilyen előfordulna, tehát 100%, hogy a farkas nem fog oda sétálni sem, nem hogy rárohanni az emberre, oda sétálni sem. Ha mégis, tételezzük fel, ez megtörténne, akkor ha úgy érzi az ember, hogy menekülnie kell, akkor nyilván mászon a kollégája után a fára. Tehát nem, egyáltalán nem valószínű, hogy bántana, egyszerűen megszagolná az embert. Ugyanakkor lehet az a helyzet, amikor mondjuk úgy sikerül így összefutni a farkas, hogy esetleg a kotorék a közvetlen közelében történik ez, és akkor már ezt érzékenyebb ez az állat, tehát ugye, mint az ember is védi a gyermekeit, a farkas is így van ezzel. Nem biztos, hogy támadna, ugye a medvén és általában pofoszkodás szokott lenni, tehát nem feltétlenül az a cél, hogy az embert megölje. Úgyhogy a farkas is valószínűleg morogna, fölhúzna, ínyét lehetne látni, hogy nem kifejezik. Elriasztani, igyekszik el. Így van, pontosan, pontosan. Honnan jött az ötlet, hogy a farkasok nyomába kell eredni? Ez... Hát ugye én természetvédelmi őrként dolgozom, és nálunk a védett, fokozottan védett állatoknak a megfigyelése, nyomon követése az egy feladat. Egyrészt jogszabályi feladat, másrészt pedig ugye az ember érdeklődésében is benne van, harmadrészt pedig ez adat a területről, tehát fontos adatok ezek, és gyakorlatilag engem úgy régóta érdekelt ez a dolog, hogy farkas, úgyhogy úgymond jobban utánuk is mentem, mint esetleg más védett vagy fokozottan védett állatok után. Azt gondolom, hogy valójában az lehet benne, hogy a farkas az azért mégiscsak egy ilyen, hogy mondjam, egy isteni és szent állat. Tehát egy ragadozó, aminek tekintélye van, és ugye a férfiak azért úgy hajlamosak egy kicsit foglalkozni az ilyen dolgokkal, részben az istenivel, spirituálisan, részben pedig ugye a tekintély parancsoló dolgokkal, és ugye a farkas egy ilyennek minősül valamilyen szinten. És itt a farkasoknak a követése az, hogy történik? Ilyen lábnyomokat keresel a földön, a hóban, és akkor elindulsz azon a lábnyomon. Binettú vonal, ugye? Látok, hogy napokig barangolsz a bükkben, és akkor követed a nyomaikat, és következtetsz arról, hogy mi történhetett ott velük. Megmondom, utól nem éred őket. Hát ugye attól függ, két lehetőség van. Az egyik az, amikor tudja az ember, hogy viszonylag hosszú ideig lesz még hó, mert hóban a legideálisabb a farkasoknak, főleg a bükkben a nyomait követni, vagy amikor tudja az ember, hogy nem túl sok idő áll a rendelkezésre, mert mondjuk egy meleg front az igencsak hamar ide fog érni. Az előbbi esetben, amikor bőven van az embernek úgymond ideje, akkor gyalogosan, most már azt lehet mondani, hogy többé-kevésbé ismert farkas teritoriumnak azokat a pontjait, amiket ilyenkor általában látogatni szoktak, azokat is fölkeresi az ember gyalogosan, és akkor előbb-utóbb ráakad a csapára, és akkor a csapán visszafelé, az nagyon fontos egyébként, egyrészt az is nagyon fontos, hogy fokozottan védett az állat, tehát nem szabad egyébként ilyet csinálni, de arra felhatalmazottak, jogszabály által felhatalmazottak, azok természetesen teheti, tehát a csapán visszafelé haladva próbáljuk lekövetni a farkasoknak a élettevékenységét, a ritmusát. Hozzáteszem, nagyon fontos, hogy azért kell visszafelé menni, mert ezek az állatok jellemzően a nappali időszakban pihennek. Tehát azért megyünk visszafelé, hogy napközben ne zavarjuk őket, amikor pihennek.
Aha. És egyébként miért nem lehet bárkinek visszafelé menni ezen a csapán? Hát ugye az a helyzet, hogy a farkas egy eléggé érzékeny ragadozó, azzal együtt is, hogy ragadozó elég érzékeny, és jogszabály szerint a védett fokozottan védett állatoknak a zavarása az természetkárosítás bűncselekménye, tehát jogilag ezért nem, hát egyébként pedig az előbb elmondottak. Igen, miatt. igen, jogszabályokat. Oké, a farkasok azért legalábbis úgy tudjuk, hogy falkában járnak, ugye? Tehát nem, soha nem egy... Nem a magányos farkas. Így van, nem, igen, az egy másik kategória. Igaz ez? Részben. Nálunk is a bükkben. Részben, tehát a hazai tapasztalatok is azt mutatják, meg a nemzetközi szakirodalom is ezt írja, hogy tehát az a jellemző valóban, hogy a farkasok azok falkában mozognak, falkában vadásznak, de... Az egyik teljesen eklatáns példa, amikor ez nem így történik, amikor ugye frissen született alomról van szó, és az alommal nyilván csak a nőstény van, csak az anya állat, tehát olyankor ő, meg a gyermekek úgymond el vannak különülve a falkától. A másik az, amikor esetleg a addigi alfa hímet elveri egy másik, és ő kénytelen elszakadni a falkától, vagy éppen egy próbálkozó hímet ver az alfa hím, és ő kénytelen elszakadni. Általában az ivarérett jószányok azok, amik tehát vagy a fiatal ivarérettek, amik elmennek, vagy azért, mert elverték őket, vagy azért, mert szeretnének ők maguk is egy saját falkát, akik külön szoktak mozogni, vagy pedig az idős elvert állatok, amik külön szoktak mozogni. Mind a kettőre van egyébként példa. A kamerafelvételekből is látszik ez, meg nyilvánvaló, tehát volt, amikor nem személyes, mások általi észlelésekből is el lehet ezt így mondani. De akkor vannak tényleg magányos farkasok, akik az életüket úgy élik le, hogy jól elkente őket valamelyik falkavezér, és akkor nem is tesznek többet próbát, hanem így magányosan leélik az életüket. Most a farkas azért csoportos állat, tehát ő falkában szeret élni, úgyhogy inkább ilyen periódusok vannak az életükben, amikor úgymond magányos állatként élik le az életüket. Nyilván előfordult, mint hogy az elefántoknál is, hogy amikor már elérik azt a kort, akkor, és pont akkor sikerül őket úgymond elverni a falkától, akkor lehet, hogy magányosok is maradnak, de nem törekednek erre. Nem törekednek erre. Körülbelül azt lehet tudni, hogy hány farkas él a bükkben? Hát a pontos számokat nem tudjuk, kamerafelvételek, nyomok alapján tudunk számot mondani. Jelen pillanatban úgy tűnik, hogy kettő, nagyjából olyan 15 körüli összességében, tehát két falka, és összesen nagyjából 15 körüli létszámban élnek. És várható az, hogy elszaporodnak? Tehát, hogy olyan jó az élettér számukra, hogy hirtelen egy populáció növekedés következik be? Hát sajnos nem. Aha. Azért mondom, hogy sajnos nem, mert... Még a média nagyon más. Igen, igen. Tehát ugye ilyenkor azért, hogy mondjam, jó példát lehetne arra hozni, hogy nem csak a külföldi szakirodalom nyilatkozik arról, hogy nem tudnak túlszaporodni a farkasok, hanem akkor mi is meg tudnánk mutatni, hogy valóban nem tudnak túlszaporodni, de valójában az van, hogy elég nagy a mortalitás náluk. Uh-huh. Tehát azt jelenti, hogy a fiatal állatoknak a hát 30-70% közötti példánya az elhullik. Részben betegségeknek köszönhetően, részben ugye viszonylag korán, már 6 hónapos korukban csatlakoznak a falkához vadászatok során, és ott azért előfordul, hogy egy-két ilyen patás állat vagy csülkös állat az úgy megrúgja, megsebzi őket, hogy őt elpusztulnak, úgyhogy emiatt nem nagyon várható. A teljesen egyértelmű ok pedig, ami miatt nem tudnak elszaporodni, hogy a táplálék. Tehát, hogyha nincs elegendő táplálék, akkor egyszerűen éhen halnak, úgyhogy emiatt nem tudnak elszaporodni, mert tehát a Jóisten ezt nagyon szépen kitalálta, hogy ott megvan egy természetes dinamizmus a táplálék és a ragadozó között. Hát igen, ez hála Istennek sok minden másban is működik. Nagyon szépen köszönjük, hogy kicsit felvilágosítottál bennünket arról. Én azért, ha farkas látok, szaladok, tehát ez hétszentség, de most már azért kicsit megnyugodhatunk, hogy nem kell azért nagyon-nagyon megijedni, ha van egy jó fa, akkor arra mászunk fel. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál velünk. Köszönöm szépen, beszéltünk a farkasokról is.